ez év végi meghosszabbítása javaslom egyébként. A közgyülés jelenleg a Pétert ügyvezetőjének ügyvezetőjével kapcsolatos döntésekről határoz. 13. május 31. előterjesztőként ezt nem támogatom. Igen, 8 nem és 12 tartózkodással a közülés ezt nem fogadta el, akkor így a második javaslatot teszem fel szavazásra, amely 2010. december 31-i hosszabbítást tartalmaz. Kérem, erről szavazzunk. Köszönöm szépen, a közülés egyhangulag szavazta meg 38 szavazattal az előterjesztést. Köszönöm szépen. Következő napelőni pont Pannon Szakképzési Szervezési Társulás testületeiben bekövetkezett személyi változásokról szóló előterjesztés. Kiegészítésem nincsen. Itt is nevekről kell majd szavaznunk. Ezért azt kérem a közülést, hogy a nevek együttes szavazásáról szíveskedjék szavazni hozzá erről az együttes szavazáshoz. Kérem erről az ügyrendi döntésről a szavazást. Igennel, egy nemmel és egy tartózkodással az együtt szavazást elfogadta a testület, és most az alap előterjesztésről kérem, hogy szavazzunk. Igennel a közülés elfogadta előterjesztést. Köszönöm szépen. Következik az önkormányzat érdekeztető fórumának, annak elnökének a jelölése. Ugye ennek az előtörténete az, hogy Kunst Márta alpolgármester asszony nem mondott erről a megbizatásáról, és helyette kérem, hogy a közülés jelöljön egy olyan szemét, aki ezt el tudja látni. Ugye ennek a testületnek a tagjai megvannak, és a lemondott elnököt kellene megválasztanunk. Javaslatom nincsen, ez egy kipontozott előterjesztés, tehát kérem, hogy javaslatokat kapjunk a közülésről. Elsőként Bognár László kér szót, megadom a szót. Köszönöm a szót, polgármester. A Fidesz-KDNP frakció révész Máriát jelöli a érdekegyeztető fórum elnökének. Köszönöm szépen. Tóth Bertalan frakcióvezető úr. Köszönöm a szót, polgármester, a szocialista frakció Kővári Jánost javasolja. Köszönöm. Van válasz. Megkezdem Kővári János urat, hogy elvállalja a jelölést. Megtisztelő, köszönöm szépen, de méltatlannak érzem magam az MSZP frakció bizalmára, úgyhogy nem tudom vállalni ezt a feladatot. Köszönöm szépen, akkor maradt egy jelöltünk. Kérem, hogy dr. Révész Máriáról szavazzon a testület, és az előterjesztésről egyben, hogy elfogadja. Vállalja. A
közgyűlés 36 igennel és egy tartózkodással elfogadta az előterjesztést. Következik szakértő megválasztása a Népületi Bizottságba, előterjesztő Tóth Bertalan. Frakcióvezető úr, tessék, megadom a szót. Köszönöm a szót, polgármester úr. Csaba Ferenc urat javasljuk a Népületi Sportbizottságba, ugye ott elvileg az MSZP frakciónak van egy szakértői helye. A határozati javaslat kiosztása került, kérem erről döntsön a tisztelt közgyűlés. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Hozzászólás nem látok, kérem a szavazást. Közülés 34 igennel és 3 tartózkodással fogadta el, tehát elfogadta az előterjesztést Csaba Ferenc szemét illetően. Következő naprendi pont az Önkormányzati Bizottság ügyrendjének módosítása, előterjesztő Tóth Bertalan bizottsági elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester, nagyon röviden. Az Önkormányzati Bizottság ugye a közgyűléseket készíti elő, és eddig keddi napokon volt a bizottság ülése, viszont a szakbizottságok nem tárgyalták meg erre az időre a különböző előterjesztéseket. Ugye rendszeresen szerdánként van a gazdasági bizottságülés, a kommunális bizottságülés is előtte ülésezik, ezért szerencsésebbnek tartaná a bizottság azt, hogy csütörtöki napon, tehát mindig a közgyűlés megelőző hét csütörtök délelőtt 9 órakor tárgyalná meg a közgyűlési előterjesztéseket. Itt sem mindig sikerül tartani azt, hogy a szakbizottságok tárgyalnak, de nagy részt én úgy látom, hogy ez rendben lesz. Kérem a tisztelt közgyűlés, hogy támogassa a javaslatot. Köszönöm szépen. Kővár János képviselő úr, kér szót, megadom a szót önnek. Köszönöm a szót, polgármester úr. Egy kérdésem lenne, hogy ugye ennek a bizottsági ügynek a melléklete a közbiztonsági bűnmegelőzési tanács is, ennek a személy összetétele. Ezzel kapcsolatosan nekünk lenne személyi javaslatunk, de nem tudom, hogy a mostani ülésen vagy egy következő ülésen tudjuk ezt beterjeszteni, nem tudom, ki tud ebben segíteni. Köszönöm, az albizottság elnöke fog erre választ adni. Megadom a szót Schmidt Józsefnek. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Én azt gondolom, hogy mielőtt az önkormányzati bizottság ügyrendjéről döntünk, személyi bővítést illetően, tehát ezt a részt illetően, a közbiztonsági tanácsnak meg kellene tárgyalni a saját létszámának a bővítését. Én azt gondolom, hogy a tanácsnak ehhez, hát most lehet, hogy írott joga, ha van vagy nincs, de hát úgy illene, hogy a tanács először döntsön arról. Az eddigi létszámbővítés mindig a tanácstól indult, tehát a tanácsnál történt a kezdeményezés, és a tanács döntött a létszámbővítés, és ezt követően módosítottuk a személy összetételt az önkormányzati bizottság szintjén. Én azt gondolom, hogy ezt tegyük meg most is így. Nem vagyok én ennek ellene, csak tartsuk be a formát. Köszönöm. Kővári képviselő úr, megadom a szót. Köszönöm. Akkor az lenne a kérésem, hogy a soron következő közgyűlésre viszont tárgyaljuk, és akkor természetesen most nem teszünk javaslatot. A bizottsági elnök úrra nézek, hogy esetleg erre tud válaszolni akkor. Köszönöm, képviselő úr. Több hozzászólás, igen, nem látok, kérem, szavazzunk az előterjesztésről. Igen, 8 nem és 3 tartózkodás mellett fogadta a közgyűlés az előterjesztés. Következő naprendi pont a köztisztviselők teljesítménykövetelményének alapját képező 2010 évi célok meghatározása című előterjesztés. Kiegészítésem nincsen, hozzászólás igényt nem látok, kérem a szavazást. És 34 igennel és egy tartózkodással fogadta el az előterjesztést.
következik a hivatásos önkormányzati tűzoltóság teljesítmény követelményének alapját képező 2010 évi kiemelt célok meghatározása cím előterjesztés, előterjesztő Tóth Bertalan bizottsági elnök úr. Kiegészítés nem kíván tenni, hozzászólásként nem látok, kérem a szavazást. Közülés 36 igen egyhangú szavazattal fogadta el az előterjesztést. Következő naperendi pont a Dél-Dunántúli Önkormányzati Regionális Társulás DDÖRT társulási megállapodásának módosítása. Kiegészítésem nincsen, kérem, hogy fogadják el az előterjesztést, hozzászólásként nem látok, kérem a szavazást. Egy hangú igen szavazattal fogadta a képviselőtestület az előterjesztést. Következő naperendi pont az ISPA K a projekt római hármas ütem vállalkozási szerződésének módosítása cím előterjesztés. Hozzászólás a részemről nincsen. Egyéb hozzászólás igen nem látok, kérem a szavazást. Közülés 36 igennel egyhangulag fogadta el az előterjesztést. Következik forrás biztosítása a Pellért Pécs közötti kerékpár út pécsi szakaszának megépítéséhez című előterjesztés. Nagy Csaba előterjesztője. Kérem, hogy tegye meg, ha van szóbeli kiegészítése, a polgármester úr. Köszönöm szépen, szeretném felhívni a képviselők figyelmét, hogy új határozat került kiosztásra, kérem, erről szavazzunk. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, tehát a második kiosztott alapján kérem, hogy szavazzanak a kedves képviselőtársak, kérem a szavazást. Közülés 36 igen egyhangú szavazattal fogadta el az előterjesztést. Következik a bölcsődék és közoktatási intézmények infrastruktúrális fejlesztésére pályázat benyújtása című előterjesztés. Ennek előterjesztője Bognár László bizottsági elnök úr, megadom a szót. Köszönöm a szót, polgármester úr. Kihirdették a bölcsődék és közoktatási intézmények infrastruktúrális fejlesztésére a pályázat, a február 15-ig lehet beadni. 80%-os a támogatottság, 20%-os önerő kell hozzá, 20 millióra lehet pályázni, ugye önerő az hozzá jön ehhez az összeghez, tehát 25 millió forintot lehet infrastruktúrális fejlesztésre fordítani. A bizottság döntése értelmében, amit egyhangulag hozott a bizottság, a Rácvárosi óvodának a tetőszerkezetét pályáznánk meg ebből az összegből, illetve az óvodában egy 15 fős kapacitás bővítésre, egy kis létszámú csoportszoba kialakítására kerülne sor. Rácvárosi óvodára már évek óta pályázunk, a tető életveszélyes. Több pályázatunk sajnos eddig sikertelen volt, reméljük, hogy ez most a kívánt eredményt el fogja érni. Kérem a közgyűlést, hogy támogassa az előterjesztést, illetve engedje meg a képviselőtestület, hogy picit pályázatokról beszéljek, de ettől a konkrét pályázattól eltérjek, ugyanis a legutóbbi közgyűlésen Tóth Bertalan frakcióvezető úr, illetve Meixner András is felvetette azt, hogy a keleti városrésznél a ott lévő oktatási intézmények, nevelési intézményeknél a pályázati lehetőségeket, azokat jobban kellene preferálni és biztosítani. Ezt jó magam is így gondolom, és viszont nem hagyott nyugodni a dolog, és utána néztem a 2009-es pályázatoknál, hogy a keleti városrésznek az intézményei mennyiben, milyen mértékben részesültek pályázatok, beadott pályázati forrásokból. És azt lehet látni, hogy 2009-ben oktatás területén 24 pályázatot adott be az önkormányzat, ebből 9-et csak a keleti városrész intézmények vonatkozásával adott be, illetve volt még 7 olyan pályázat, amelyikben több intézmény került a pályázatban támogatásra,
és ebből a keleti városrészű oktatási intézmény is részesült. Ezt összegszerűen mondanám, akkor 633 millió forintot nyert el az önkormányzat különböző oktatási intézményeire 2009-ben pályázati forrásokból, és ebből 266 millió keleti városrészre lett fordítva, tehát ez a nagyjából 40%-ot jelent, valamennyivel több, mint 40%-ot. Úgyhogy én még egyszer hangsúlyozom, hogy mi is támogatjuk, a mi frakciónk is, illetve a bizottság is támogatja azt, hogy a keleti városrésznél a pályázatoknál preferációt kell érvényesíteni, viszont amikor ezzel kapcsolatban kritikát megfogalmazunk, akkor talán jobb, hogyha megnézzük ennek az alapjait is tényszerűen, hogy mi van mögötte, és mennyire reális az, amit elmondtunk. Köszönöm szépen, és kérem, hogy az eredeti előterjesztés pedig a Rácvárosi Óvodával kapcsolatban támogassák. Köszönöm szépen. Alpolgármester asszony kér szót. Tessék, parancsolj. Köszönöm a szót, polgármester úr, mint a terület egyéni képviselője. Magam is többször szorgalmaztam az óvodának a felújítását. Rendkívül jó szakmai munkát végeznek az óvodában. Nagyon jelentős gyereklétszámot tudnának felvenni, hogyha méltó körülmények között tudnák a munkájukat végezni. Remélem, hogy ez a pályázat ezúttal sikeres lesz. Köszönöm. Köszönöm szépen, Tóth Vártalan frakcióvezető úr, öné a szó. Köszönöm a szót, polgármester, nagyon örülök ezeknek az adatoknak. Nem a városvezetéssel szemben fogalmaztunk meg kritikát, és nem is kritika volt, amit megfogalmaztunk, hanem egy felvetés. Azt gondolom, hogy talán pozitív diszkriminációt kellene alkalmazni. Nagyon szép eredmény a 40%, arra kell törekedni, hogy ez minél magasabb, ha nem is százalékban, de összegszerűségben minél több legyen. Azt gondolom, hogy ebben vita közöttünk nincs. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Több hozzászólási igényt nem látok. Kérem a szavadást. Igen, egyhangú szavazattal került elfogadásra az előterjesztés. Következik egészséges városért alapítvány támogatási tervezésének módosítása. Csizi Péter bizottsági elnök úr, nem kíván szólni, Kalbár János képviselő úr, a szó. Köszönöm, polgármester úr, tisztelt közgyűlés. A elmúlt időszakban, akár ebben a ciklusban, akár korábbi ciklusokban rengeteg civil szervezet támogatási szerződésének módosítása került elénk. Ezeknek a módosításoknak két típusát ismertük. Az egyik, amelyik objektív indokokra hivatkozott, például arra, hogy későn kapta meg a támogatást, ezért az elszámolási határidőből kicsúszott. De volt olyan is, amelyik szubjektív indokokat hozott fel, például, hogy trehányságból nem készült el időre az elszámolás. Olyan támogatási szerződés módosításával, mint ez, még nem találkoztunk, ugyanis ebben semmilyen indokot nem hoz fel az alapítvány, hanem egyszerűen csak azt mondja, hogy igen, elkésett csak. Éppen ezért a frakciónk úgy döntött, hogy ezt az előterjesztést nem támogatja. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. További hozzászólást nem látok. Kérem a szavazást az előterjesztésről. A közülés 22 igennel, 12 nemmel szemben és egy tartózkodás mellett elfogadta az előterjesztést. Következő naprendi pont, kertvárosi járóbeteg szakrendelő kialakításának lehetőségei című előterjesztés. Ennek előterjesztője Csizi Péter bizottsági elnök úr, megadom a szót önnek. Köszönöm a szót, polgármester úr. Azt hiszem, ebben a teremben mindannyian egyetértünk abban, hogy Kertváros területén szükséges egy rendelőintézet kialakítása. Az ott lakó közel 60 ezer embernek a egészségügyi szolgáltatás biztosításához elengedhetetlen, hogy
ne más városrészekbe utazzon betegen, sokszor napi szinten, hanem az otthonához közel minden, vagy legalábbis a szolgáltatások nagy része elérhető legyen. Ebben mindegyik párt és mindegyik képviselő egyetért. Szerintem abban is egyetértünk, hogy annak ellenére, hogy a célok azok egyértelműek, a megvalósíthatóság viszont már korán sem mindegy. Nem szabad meggondolatlan és adhok döntést hoznunk, hiszen sok más esetben már láttuk ennek a következményét. Három tekintetben is át kell gondolni egy ilyen rendelőintézetnek a kialakítását, mind a három szakmai indok. Egyrésztről maga a helyszín kialakítása, hogy a lehető legjobb helyszín legyen az ott lakók, a lakóközösség szempontjából. Másrésztről a lehető legjobb helyszín legyen a jövőbeli fejlesztések tekintetében. Harmadrészt pedig a megközelítés szempontjából muszáj, hogy a helyszín kiválasztása az ne egy elhamarkodott döntés legyen, hanem szakmai alapokon megalapozott. Másik kérdés a maga a megvalósíthatóságnak a forrásának a megtalálása, hiszen pont a mai nap fogadta el a város a 2010-es költségvetését. A mai nap már nagyon sokan beszéltünk arról, hogy milyen nehéz anyagi helyzetben van a városunk, és egy új beruházásnak a forrása megtalálása az nem könnyű feladat. Nem beszélve arról, hogy külső pályázati lehetőségek és külső kormányzati támogatások jelenleg nincsenek. Bízunk benne, hogy ez rövid távon akár változhat. És a harmadik legnagyobb kérdés az pedig a jövőbeli fenntarthatóság, hiszen a finanszírozás, amit az Egészségügyi Minisztérium meghatároz, az nem az intézményekre szól, hanem a városra, az ellátottak körére. Tehát, hogyha egy városban egy-kettő, vagy ahogy szeretnénk mindannyian, három rendelőintézet van, attól ugyanannyi az ellátottak köre, és ugyanannyi az ellátottak után járó támogatás mértéke, csak megoszlik egy-kettő vagy három intézmény esetén. Pécs esetén ugye két intézmény már van, ezért komolyan át kell gondolni, hogy a harmadik intézmény az úgy működhessen, hogy közben a másik kettő rendelőintézetnek a fenntartása nem kerül veszélybe. Azért hangsúlyozom ilyen sokat, hogy szakmai indokok alapján kell nekünk döntenünk, mert egy javaslatot már nem is olyan régen elfogadott a közgyűlés. Április 16-án döntött még az előző városvezetés javaslatára a Várkonyi Nándor utcában egy fejlesztésről, azonban sajnos ennek az elképzelésnek semmilyen szakmai háttere nem volt. Úgy döntött a közgyűlés, hogy semmilyen megvalósíthatósági és fenntarthatósági anyaggal és tanulmánnyal nem rendelkeztünk. Menet közben polgármester úrhoz jött egy javaslat az egyetem részéről, hogy partner lenne az egyetem a Honvéd kórház területén, hogy ott kerüljön kialakításra ez a rendelőintézet. Azt hiszem pécsiként mindegyik helyszín mellett lenne pró és kontra érvünk. Azonban a legfontosabb a már általam említett szempontok szerint, hogy a legjobb és hosszú távon a leginkább gazdaságosan fenntartható megoldás szülessen. Ezért a Népjólét és Sportbizottság javaslata, hogy megkérjük a humán főosztályt, hogy mindkét helyszín esetén, a Várkonyi Nándor utcai, illetve a Honvéd kórház esetén is dolgozzon ki megvalósíthatósági és fenntarthatósági tanulmányt költségvetéssel, hogy melyik variáció mennyibe kerül a kialakítás, és melyik lehetőség a fenntarthatóság szempontjából milyen költségeket igényel az Egyesített Egészségügyi Intézménytől. Arra kérném a közgyűlést, hogy fogadja el ezt a javaslatot, és a két variáció között majd a szakmai tanulmány után szakmai alapokon döntsünk. Ez a téma sokszor a
politika és a választások idején előtérbe kerül. Most fontos, hogy miután mindegyik párt már zászlajára tűzte ezt a célt, most fontos, hogy a politika után a szakma mondja ki a döntést. Ebbe kérnék támogatást önöktől. Köszönöm szépen, bizottság elnök úr. Tóth Bertalan, a frakcióvezető úr, megadom a szót. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nem kívánom felkorbácsolni így este fele a hangulatot, de azt gondolom, hogy ez megint egy maszatolás. Ez ahhoz hasonló, hogy összehívjuk a vállalkozókat a belvárosba, és majd találunk megoldást. Amikor ott van a konkrét javaslat, hogy legyen egy 30 milliós keret, akkor azt önök nem támogatják. Ebben az előterjesztésben szerepel, hogy legyen egy megvalósíthatósági tanulmány. Nagyon kíváncsi leszek, hogy ezt ki fogja elkészíteni, milyen forrásból, közbeszerzés alapján, vagy hogyan április 30-áig. Tehát ezt a megvalósíthatósági tanulmány ki fogja megírni. Az, hogy szakmai alapot nélkülözött ez az előterjesztés, ez nem igaz, hiszen maga az Egyesített Egészségügyi Intézmények igazgatósága, vezetősége javasolta ezt a helyszínt. Ez nem úgy volt, hogy otthon ültem és eszembe jutott, hogy milyen jó lenne a Várkonyi Nándor utcában egy rendelőintézetet építeni, hanem nagyon sok helyszín megvizsgálta az Egyesített Egészségügyi Intézmények vezetősége, megvizsgáltuk a PETA áruház környékét, amelyre parkolókapacitást kellett volna építeni, megvizsgáltuk a testvérvárosok terei gyermekorvosi rendelőt, hogy arra ráépítéssel meg lehet-e valósítani. Természetesen mi is az egyetemet kerestük meg először, hogy a Volt Honvéd Kórház területén valósuljon meg, de ott a pályázatban nem fért bele, és tudtommal, hogyha elindul a Diópos pályázat 11 milliárdos fejlesztés, akkor erre az ingatlanra szüksége lesz az egyetemnek, az orvosi klinikának, hiszen nagyon sok szakrendelést átmenetileg pufferként ott fog elhelyezni. Na most, hogyha megnézzük, hogy mikor indul el ez a beruházás, ugye megtörténik a támogatási szerződés aláírása, meghirdetik a közbeszerzést 2011, elkezdik az építkezést, körülbelül 2014-re befejeződik majd ez a munka, majd elkezdődnek a költözködések, tehát ez azt jelenti, hogy 4 évig Kertvárosban nem lesz rendelőintézet. Én azt kérem a tisztelt városvezetéstől, a tisztelt szakbizottságtól, hogy most már ne toljuk a határidőket, ne maszatoljuk ebben a kérdésben. Az a konstrukció, amit akkor elképzeltünk, az nem valósult meg, nem került kiírásra az a pályázat, amelyet mi javasoltunk, mert az alapkiindulás az volt, hogy 5 millió forintból saját keretében az Egyesített Egészségügyi Intézmények megtervezi ezt a beruházást, ha tudtam, a polgármester úr ezt a tervezési folyamatot leállította, és a tervezés elkészültével az építési szabályzat módosítása megtörtént, ugye január 1-től hatályba lépett, tehát onnantól kezdve ezt a pályázatot esetleg meg lehetne próbálni kiírni azt, hogy egy gyógyszertár fejében különböző segédeszközök boltjaira pályázatot kiírni a bérleti jog értékesítéséből, és megvizsgálni azt, hogy ebből ez a beruházás megvalósítható-e vagy sem. Tehát azt gondolom, hogy keressünk valamilyen forrás ennek az előkészítési munkának a megindítására, szülessen akkor szakmai javaslat, nem tudom, hogy a végső szót ki fogja ebben kimondani, vagy megvárjuk, hogy 4 évig az egyetem felújítva a Honvéd, Volt Honvéd Kórházban a felújítások, vagy a Tiopos pályázatban a beruházások lezárulnak 4 évig, de ez azt jelenti, hogyha így ilyen apró léptekben haladunk, akkor 4 évig Kertvárosban nem lesz rendelőintézet. Lehet, hogy mind a két oldal a zászlajára tűzte ezt a fejlesztést, de azt gondolom, hogy helyben topogás van, és ígéretem ezt híven, amíg én képviselő leszek, minden egyes alkalommal meg fogom kérdezni, hogy mi történik a Kertvárosi Rendelőintézet ügyében, amíg meg nem épül. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Dévényi Sándor képviselő úr, ennyi a szó. Köszönöm a szót, polgármester úr. Ugye tavaly ilyenkor elég nagy vitát folytattunk ennek az intézménynek az elhelyezéséről, hiszen itt nem csak orvosi szakmai szempontok vannak, hanem városfejlesztési szempontok is. Természetesen az Összefogás Pécsére Egyesület is nagyon fontosnak tartja, hogy a város lakosságának több mint egyharmada is megfelelő ellátásban létesüljön, és ott is mindenféle alapintézmény jelen legyen. Na most csak az elhelyezés, illetve a helyszín kiválasztásával nem értettünk egyet, hiszen a város fontos intézménynek az elhelyezése tudatos, és a város szabályozási tervébe
távlati elképzeléseibe jól elhelyezett, jól körüljárt, jól alaposan alátámasztott helyszíneken kéne, hogy történjék, nem pedig zöld területek, városi közparkok beépítésével. A kertváros szabályozási terve, illetve a siklósi városrész szabályozási terve tartalmaz olyan helyeket, ahol közintézmények elhelyezése lehetséges, és hát ezt nem egy közparkba kéne megvalósítani. Azóta természetesen tudom, hogy megtörtént a szabályozási terv módosítása, amivel akkor sem és azóta sem értek egyet. Azóta sajnos történt más közintézménynek is közparkba való elhelyezésére határozott, azzal sem értettem egyet. Tehát a szabályozási terv nem azért van, hogy minden lépésnél, amikor úgy gondoljuk, hogy valami kis beruházási szándék körvonalozódik, azt a szabályozási tervet átlépjük, keresztül húzzuk, hanem azért van, hogy betartsuk. Hiszen az is egy önkormányzati elhatározás volt a közgyűlésnek az elhatározása. Természetesen támogatja az Összefogás Pécsi Egyesületének a rendelőintézetnek a létrehozását, és ezt az előterjesztést is, főleg azért, mert ebben elég hangsúlyosan szerepel a Honvéd Kórház, mint lehetséges helyszín, amelyet alkalmasnak tartunk, és sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy a gazdasági realitások is inkább ebbe az irányban hatnak, és az egyetem és a város bizonyos integratív célkitűzései is azt hiszem, hogy ebben az irányban hatnak. Úgyhogy én az előterjesztést az Összefogás Pécsi Egyesület nevében így tudom támogatni elfogadásra. Köszönöm szépen. Csizé Péter, bizottság elnök úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Ismételten elnézést kell kérnünk, hogy 8 hónap alatt nem tudtuk azt megoldani, amivel önök 12 évig nem foglalkoztak. Világos, hogy ez a kezdeményezés, az április 16-ai döntés, az egy kampányfogás volt a Magyar Szocialista Párt részéről. Egyrésztről már benne voltunk javában a polgármester kampányban, másrésztről akkor már lehetett tudni, hogy Tóth Bertalan fog Kertvárosban egyéni országgyűlési képviselőként elindulni. És azért merem ezt kimondani teljes bizonyossággal, hogy ez egy kampányfogás volt, mert én megnéztem az irattárban minden olyan dokumentumot, ami ezzel a Kertvárosi Rendelőintézet kialakításával, az előterjesztés előkészítésével volt kapcsolatban. 2 darab oldalt találtam. 2 oldalon keresztül tudta az előző városvezetés szakmailag összefoglalni, hogy hogyan nézzen ki egy esetleges kertvárosi rendelőintézet, és elég nagyok egyébként a sorközök, illetve a felsorolások. Tehát, hogyha itt most nagyon szigorú lennék, meg azt mondanám, hogy egy oldal alapján próbált április 16-án egy 60 ezres városrész egészségi ellátását érintő kérdésben a Magyar Szocialista Párt is döntést hozni. Nem azt mondom, hogy ez az elképzelés rossz, hanem azt mondom, hogy ki kell dolgozni. Ne 2 oldal alapján döntsön a képviselőtestület egy egészségügyi kérdésben. Szerintem jóval fontosabbak annál a kertvárosiak, mint sem egy ilyen levél alapján hozza meg a végső elhatározását a testület. Köszönöm szépen. Tóth Bertalan megszólítottként kíván szólni, tessék. Köszönöm a szót, polgármester úr. Képviselő, ennyire ne mondja ezt meggyőződésesen, ahogy most előadjuk 2 oldal, mert akkor nagy valószínűség az Egyesített Egészségügyi Intézmények iratárában nem tetszett betekinteni, ahol már a vázrajzok is megvoltak erre a rendelőintézetnek, a mai napig megvan még a gazdasági igazgató és a műszaki igazgató által elkészített vázrajz, ahol már konkrétan helységre megjelölteben meg volt az, hogy melyik szakrende és hova kerül első emeletre, második emeletre, hogy hol lesz a gyógyszertárnak a helye. Tehát azt gondolom, hogy akkor ebben az irattárban is kérem, hogy mélyedjen el, illetve keresse meg igazgató asszonyt, és ezeket az iratokat kérje be. Természetesen nem 2 oldal alapján hoztuk be ezt az előterjesztést. Még egyszer mondom, nem az előterjesztő álmodta meg ezt a helyszínt, hanem maga az Egyesített Egészségügyi Intézmények javasolta, hogy meglévő, tehát nem új zöldmezős beruházásként, egy meglévő orvosi rendelő bővítésével, ráépítéssel épüljön meg
ez a rendelőintézet, amelyet akkor még ön is támogatott, ha jól emlékszem, akkor szinte egyhangú szavazás volt, egy kővári képviselő úr nem szavazott a kérdésben, de önök megszavazták ezt a javaslatot, attól függetlenül most kampányjavaslat volt vagy nem, de amúgy halad az idő és 9 hónapja, tehát nem 8, hanem 9 hónapja vezetik ezt a várost. Én azt gondolom, ha vízmű kérdésbe tudtak ilyen gyorsan eljárni, akkor talán rendelőintézet ügyben is lehetne ezt a gyorsaságot folytatni. Még egyszer, nem szeretnék politikai vitát gerjeszteni, bár azt tettem, elfogadom, de valahogy találjuk erre egy megoldást, mert úgy látom, hogy itt olyan folyamatok nem indulnak el, amelyek el kellett volna, és bocsánat, megrendelte a közülés a tervezést. Tehát, hogyha már nem állítják le a tervezési folyamatot, akkor ez nem egy kampányígéret lett volna, a tervek alapján egy pályázat kiírásra kerülhetett volna nyáron, az építési szabályzat hatályba lépett, építési engedély már ebben a hónapban meg lenne, egy közbeszerzési eljárást is le lehetett volna bonyolítani, és akár már 2010 őszén ez a rendelőintézet működhetett volna. Köszönöm. Köszönöm szépen. Ternák Gábor képviselő úr, megadom a szót önnek. Köszönöm a szót, polgármester úr. Úgy vélem, valamennyiünk előtt közismert az, hogy Pécs az elmúlt évtizedben a bal sors által különösen sújtott terület volt. Én, hogy a volt alpolgármester úr gondolatmenetét idézzem, hogy ő nem otthon ült és azon gondolkodott, hogy hol legyen ez a rendelőintézet, de arra gondolkodott, hogy biztos, hogy milyen jó lenne kampánycélokra elindítani ezt a rendelőintézetes dolgot. Senki nem akadályozta önöket az elmúlt több mint 10 évben, hogy mondjuk egy fél expócenter árából felépítsenek egy ilyen rendelőt. Most arra hivatkozni, hogy egy önkormányzat által fenntartott egészségügyi rendelőintézet igazgatója, aki alárendeltségben van az önkormányzattal, és mondják neki, hogy hát négy szíves, nézd már utána, hogy hol lehet egy ilyet, az el fogja készíteni természetesen. Azt hiszem, hogy nem kell nekem bizonygatni azt, hogy én mennyire szerettem volna mondjuk 10 évvel ezelőtt egy ilyen rendelőért mindent megtenni. Na, valahogy nem jött össze, és attól kezdve ez lekerült a napirendről. És valamban, amikor minden fillérünket meg kell most nézni, egy olyan helyzetbe került a város, szintén a balsós következtében, akkor megint kampányrendelőt óhajtunk építeni. Kérem szépen, sokkal fontosabb annál, és ebben teljesen egyetért itt mindenki, mint az, hogy aktuálisan előre lehessen rángatni, és kampánycélokból megnyergelni ezt a témát. Úgy vélem, hogy ez kellő megfontoltságot igényel mind a két oldal részéről, és elő kell teremteni azokat a követelményeket és pénzeket, amiből ezt meg lehet tenni. Köszönöm. Köszönöm szépen. Hagy Csaba, a polgármester úr, megadom a szót. Köszönöm szépen. Itt hallgatva ezeket a felszólásokat, illetve beszélve korábban nagyon sokat Ternák Gáborral erről a kérdésről, nekem csak egyetlen egy gondolat jutott eszembe, hogy azzal a vehemenciával, amivel most itt az előterjesztés kapcsán Tóth Bertalan elmondta a gondolatait, akár meg is lehetett volna csinálni ezt a projektet, vagy mondjuk 2009-ben egy olyan költségvetési rendeletet beterjeszteni, ami ezt a kérdéskört ilyen tekintetben kezeli. De ami számomra, mint városvezető számára nagyon fontos, és emiatt mindenképpen örülök és támogattam azt az előterjesztést, ami itt fekszik előttünk, az az, hogy végre legyen egy olyan tanulmány, ami igenis megmondja azt, hogy ennek az intézménynek, az üzemeltetésének vonatkozásában mennyi bevételre számíthatunk, ez mekkora bevétel csökkenést jelenthet a mostani intézmény fenntartás vonatkozásában, mert mindenképpen úgy kell kialakítani ezt az intézményt, hogy az állami szerepvállalásból lejövő bevételekből ezt fönn tudjuk tartani. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy véleményem szerint szakmailag sokkal nagyobb előkészítést kell, hogy itt a Városháza ilyen tekintetben végezzen, mert az a két oldal az mindenképpen kevés ahhoz, hogy egy jó szakmai döntést hozzunk meg. És azt gondolom, hogy ebben a tekintetben mindenképpen egyeztetni kell az egyetemmel is, és annak is örülök, és talán ez bizonyíték annak, hogy igenis komolyan gondoljuk ezeket a kérdésköröket, hogy viszonylag rövid határidő van ezeknek a kérdésköröknek a megvizsgálására és leírására. Úgyhogy remélem, hogy ez ténylegesen most már előre viszi ezt a kérdést, és talán kicsit kihúzza
az egész ügyet a politikai kampányok viharaiból. Köszönöm szépen. Csizi Péter újfent, megadom a szót önnek. Köszönöm a szót, polgármester úr. Most a szirattárban keresgettem, azt mondta alpolgármester úr, hát azért alpolgármester úr, én úgy gondolom, hogyha van egy anyag, ami alapján önök készítettek egy előterjesztést, és emögött jó volt a több tanulmány fekszik, akkor ez az anyag hivatkozik rá. Ebben a kétoldalas szösszenetben semmilyen ilyen hivatkozás nincsen. És azért furcsa, amit ön mond, mert én beszéltem igazgatóasszonnyal, akire ön az előbb hivatkozott, és pont az igazgatóasszony kérte, hogy legyen egy fenntarthatósági vizsgálat is. Pont ő aggódik, hogyha a kertvárosi rendelőintézet ilyen formában megvalósul, akkor utána a mostani két rendelőintézetnek a fenntarthatósága, a finanszírozása az milyen mértékben fog majd megmaradni. Nem azt mondta, hogy lehetetlen, hanem azt mondta, hogy erre semmilyen vizsgálat korábban nem volt. Pont az, amit tartalmaz ez az előterjesztés, az ön által hivatkozott igazgatónő kérte tőlem, ezért is kérjük az igazgatónőt, hogy írja le a véleményeit, és készüljön el az az anyag, ami ön szerint már elkészült, de valami oknál fogva akkor nekünk nem akarják odaadni. A másik pedig azóta felmerült egy újabb alternatíva, ez pedig a Honvéd Kórház, és valóban vannak ott felújítások, hallottunk róla, ön is ezt mondta, kérjünk az egyetemtől egy állásfoglalást, mert ha jól tudom, ez az egyetemnek volt a javaslata. Kérjünk írásban, hogy mikor valósulhat meg ez az elképzelés. Ha az is lehet, hogy ebben a levélben az van, amit ön mondott, hogy leghamarabb 4 év múlva értelemszerűen akkor mérlegelni kell, és a leggyorsabb döntés mellett kell állást foglalnunk. De az is lehet, hogy bár van ez a fejlesztés, de párhuzamosan meg tudják oldani az áthelyezést, és egyben a rendelőintézetnek az üzemeltetését, és jóval kisebb forrás bevonással, jóval olcsóbban egy meglévő egészségügyi intézményben, semmilyen egyetem ráépítéssel, semmilyen szint ráépítéssel, emelet ráépítéssel meg lehetne ezt a régóta húzódó problémát valósítani. Nem azt mondom most direkt, és nem abba mennék bele, hogy az egyik az jó, a másik pedig rossz, hanem hogy világosan lássuk, hogy mi az előnye a Várkonyi Nándor utcai elképzelésnek, és mi a hátránya, és a másik a Honvéd Kórházban történő kialakításnak is lássuk az előnyeit és hátrányait, és szakmai alapon nagyon hamar, még a nyár előtt tudunk dönteni. Köszönöm szépen. Tóth Bertalan frakcióvezető úr, megadom a szót. Köszönöm szépen. Nyilván április 30-a határidő, tehát nagy valószínűséggel nyár előtt tudunk dönteni, de megint én azt gondolom, hogy itt akkor ellentmondás van, mert Ternák képviselő úr azt mondta, hogy én annak idején megkértem az igazgató asszony, hogy tegyen javaslatot, hát most úgy hallottam, hogy most is megkéri, nem? Tehát most is az igazgató asszonytól várja el a városvezetés, akkor nagyjából ugyanott tartunk. Tehát ezt én nem tudom elfogadni érvként. Én nem említettem tanulmányt, ön 2 darab papír tetszett mutatni, én azt mondta, hogy ennél lényegesen több papír keletkezett ebben az ügyben. Persze rátérhetünk tanulmányra is, már a pályázatnak is egy alternatívája elkészült. Én azt gondolom, hogy vitatkozhatunk itt nagyon sokáig. A Honvéd Kórház területe nem újabb alternatív, ezt nem Kővári János találta ki, és nem ön találta ki, hanem hosszú hónapokig tárgyaltunk az egyetemmel annak idején az integrációs folyamat kapcsán, hogy a TIOP-os pályázatban, amikor még arról volt szó, hogy 3 fenntartó pályázat, tehát nem kizárólag az egyetem, akkor ott a Honvéd Kórház területén épüljön meg egy rendőrintézet. Ennek viszont megvannak a dokumentumai, jegyzőkönyvei, az integrációs bizottságnak különböző emlékeztetői, tehát lehet ezt mondani, hogy újabb fejlemény. Én azt gondolom, hogy nyilván a választási eredmények tükrében, amelyek már lezárultak, most ősszel már önök egy rendelőintézetet avathattak volna ebben az évben. Ettől függetlenül én nem vagyok ellene annak, hogy készüljön hatástanulmány, de nem látom azt, hogy ki készíti el. Ezek szerint az igazgatóasszony készíti el, bár itt Póla József főosztályvezető szerepe, akkor viszont kérem, hogy tegyük tisztába a határozati javaslatot, vizsgálja meg az igazgató az, hogy mind a két lehetőséget, kérjük be írásban
az egyetemnek a nyilatkozatát, de nem ez szerepel a határozati javaslatban, nem ez szerepel. Itt Póla József a felelős, tehát ez nekem úgy tűnik, mint a Póla Józsefnek kellene fenntarthatósági tanulmányt írnia. Akkor nevezzük meg igazgatóasszonyt is a határozati javaslatban, vagy legyen egy tárgyaló delegáció az önkormányzat részéről, legyen benne Ternák képviselő, mint aki szakmailag azt gondolom, hogy talán legjobban ismeri, vagy akár Hudvágnál Sándor, aki korábbi egészségügyi tanácsnok bizottsági elnök úr, legyen, akkor keressék meg az egyetemet. De én hónapok óta kérem, hónapok óta mondom, hogy az egyetemet meg kell keresni, de az egyetem válaszát a mai napig nem tudjuk. Én nem láttam legalábbis írásos választ. Tehát én azt kérem, pörgessük föl a folyamatokat, készüljön el ez a hatástanulmány, rögzítsük, hogy kinek a feladata elkészíteni április 30-ig, és valóban hozzunk végre döntést. Köszönöm. Köszönöm szépen, Ternák képviselő úr, megadom a szót képviselő úr. Köszönöm a szót, polgármester úr. Részben egyetértek, részben nem, hogy ez, én feltételeztem, hogyha egy ilyen felállásban, hogy egy intézmény, amelyet az önkormányzat tart fel, azazzal az igényel találkozik, hogy ugyan mondjanak már neki egy helyszínt, ők egy helyszínt, hogy hol lesz legjobb, és kitalálják ezt, az egészen más, mint hogyha egy részletesebb vizsgálatoknak vetjük alá ezt a lehetőséget. Tehát egyetértek azzal, hogy valóban minél hamarabb a végére kell járni, csak mindig ott marad az a kérdés, hogy tizen valamennyi év volt erre, uraim, hölgyeim, és megint csak a bal sorsa jutunk vissza. Köszönöm. Köszönöm szépen, Kővári képviselő úr, megadom a szót képviselő úrnak. Köszönöm a szót, polgármester úr. Tényleg én megpróbáltam itt a szakemberek és a szakbizottság elnökére hagyni a hozzászólást, de úgy látom, hogy Tóth Bertalan képviselőtársamnak ma majdnem minden napi rendről az én nevem jut eszébe. Ezt meg tudom valahol érteni, mert nyilván választások vannak, és igyekszik valamilyen módon ezt a választási kampányt ide is behozni a közgyűlési terembe, én nem szeretném. Annyit szeretnék ezt hozzátenni, hogy elhangzott akkor is, tavaly áprilisban, meg most is elhangzott. Egy ilyen több százmillió forintos beruházást, egy olyan intézményt, amelyiknek a fenntartási költségei is százmilliós nagyságrendek, azokat nem lehet skiccek alapján, ötletek alapján, hirtelen felindulásból, akár kampányfogásként megvalósítani, mert ez történt az Expo Centerrel, ez történt a reptérrel, ezek 6 milliárd forintjába kerültek a városnak, mind a kettő üresen áll. Nem építhetünk úgy rendelőintézetet, hogy nem tudjuk utána fönntartani. Nyilván olyan megoldást kell találni, amelyik fönntartható, és ahol a legkevesebb költségbe kerül ennek a kialakítása. Teljesen kézenfekvő a Honvéd Kórház, nem mi, nem is ön találta ezt ki, ez már régóta, talán több mint 10 éves ez a gondolat, hogy a Honvéd Kórház bázisán a járóbeteg szakellátást meg lehetne oldani. Nyilván az egyetemnek most átmenetileg vannak olyan problémája, hogy az ellátást nem tudja biztosítani, hiszen más projektjeik vannak, de ez meg fog oldódni. Mint ahogy az egészségügyi rendszer, az egészségügyi ellátó rendszernek is a szintézis behozása fontos, ezt ön is tudja, önnek pláne kell tudnia, hiszen az önök kormánya igen sokat tett azért, hogy az egészségügyi finanszírozás az ott legyen, ahol van. Ami miatt nem lehet 3 rendelőt fönntartani ma Pécset, nem csak Pécset, hanem máshol is meg kell gondolni. Teljesen természetes igénye ez a kertvárosiaknak. Remélem, hogy ön is tud ezért majd tenni valamit, meg én is. Úgy gondolom, hogy ezt tényleg politikai kampány témájává tenni nem szabad, mert akkor rossz döntés születik, ahogy született az Expo Centerrel kapcsolatban, vagy a reptérrel kapcsolatban korábban. Köszönöm szépen, Juhász képviselő úr, öné a szó. Köszönöm, polgármester úr, a szót. Hát hadd szálljak be akkor én is ebbe a kampány politizálásba most már. Szóval egy biztos, hogy ha 12 évet tudtunk várni egy ilyen rendelőintézetnek a kialakításával, akkor egy fél évet vagy egy évet a biztonságos üzemeltetés és a fenntarthatóság miatt ki tudunk még várni, és tényleg ne legyen ez kampánytéma. Úgy mellékesen pedig azt szeretném megjegyezni, hogy annak idején, amikor a tavalyi döntés született, akkor az egyeztetés oly mértékben nem történt meg, hogy a helyileg megválasztott önkormányzati képviselővel sem történt egyeztetés, és az ott élő emberekkel sem, amikor a Várkonyi területével kapcsolatos döntés megszületett. És akkor, hogyha most egy ilyen döntést készítünk elő, akkor egyet kell, hogy értsek bizottsági elnök úrral, hogy nem csak az a fontos, hogy a szakmai politikai szakmai
kérdések melyiket és a pénzügyi kérdések melyiket teszik jobbá, hanem az is fontos, hogy mit akarnak a kertvárosiak. Meg kell őket is kérdezni, fórumokon hat mondhassák el a véleményüket, mert fontos kérdés az is, hogy hogyan tudjuk megközelíteni ezeket a helyeket. Fontos az a kérdés, hogy milyen messze van egy buszmegállótól, fontos az a kérdés, hogy mennyit kell gyalogolni, mondjuk egy parkon keresztül. Szóval a lakóknak a véleménye szerintem elengedhetetlenül szükséges, hogy meghallgattassék. És magam részéről és a Szövetség Pécsváros frakció részéről is támogatni fogjuk az előterjesztésben megfogalmazott hatástanulmányok elkészítését. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, képviselő úr. Hozzászólásaként nem látok. Igazából módosít indítványt sem észleltem, hogy lett volna. Egy politikai szakmai vita lezajlott. Ezek után én kérem a közülés, hogy fogadja el az előterjesztést a leírt állapotában. Közülés 29 igen, 1 nem és 5 tartózkodás mellett az előterjesztést elfogadta. Következő napirendi pont, ellátási szerződés megkötése Egyházas Kozár önkormányzatával. Előterjesztő Csizé Péter bizottság elnök úr, aki nem kíván hozzáfűzni kiegészítést, hozzászólás igényt nem látok, kérem a szavazást. Közülés 33 igen, egyhangú szavazattal elfogadta az előterjesztést. Az utolsó napirendi pont következik, Mecsek Dráva önkormányzati társulásról szóló polgármesteri beszámoló és annak elfogadása. Egy viszonylag részletes anyagot küldtem minden képviselőnek ebben az elmúlt év történései, benne foglaltatnak, egyéb kiegészítésem nincsen, kérem ennek az elfogadását. Kérem a szavazást. Közülés 34 igen, egy tartózkodással elfogadta az előterjesztést. Tisztelt közülés, a mai közülés ezzel véget ért. Az elvégzett munkát köszönöm. A Pécsi Televízió nézőitől elköszönünk. Viszontlátásra. Találkozunk mához egy hétre, 18-án reggel 9 órakor. Viszontlátásra mindenkinek. Véget ért a Városi Testület munkája. Több órás vita után fogadta el a Városi Testület a 2010. évi költségvetést. Az idei takarékos és fegyelmezett költségvetés az 1,6 milliárd forinttal kevesebb állami támogatás ellenére, emelte ki Páva Zsolt. A csökkentés miatt felmerült plusz költségeket saját forrásból igyekszik biztosítani a város, ezért egy szigorúbb gazdálkodást kérnek az intézményektől. Páva Zsolt kitért a kafetéria kérdésére is. Pécs 80 ezer forintot tud elkülöníteni erre a célra. A közalkalmazottak havi 8 ezer forintos kafetéria juttatásáról a második negyedévben döntenének, emelte ki a polgármester. MSZP-s képviselők szerint ugyanakkor ez egy fiktív költségvetés. A tervezett bevételi oldal szerintük nem tartható. Kifogásolták a hitelfelvételt, valamint a megoldási javaslatok hiányát a költségvetés helyzetének javítására. Ezért nem is támogatták az előterjesztést. A Kertvárosi Rendelőintézet kialakításáról szóló előterjesztés is nagyobb vitát váltott ki. A város két helyszínben gondolkodik, a Várkonyi Nándor utcai háziorvosi rendelő bővítésében, illetve a Honvéd kórház területében. A gond az, hogy egyik elképzelés pénzügyi fedezete, illetve maga a rendelőintézet fenntartása sem biztosított egyelőre. A közgyűlés végül elfogadta azt a javaslatot, miszerint április 30-áig készüljön mindkét helyszínről megvalósíthatósági tanulmány. A képviselőtestület végül 2010. december 31-éig meghosszabbította Gazz Zoltán, a PTÁV jelenlegi ügyvezetőjének szerződését. Én köszönöm figyelmüket, Úbert Krisztinát hallották, a viszontlátásra!